Nem az a legény, aki adja, hanem aki állja, avagy veszíteni is tudni kell. Hát kisgyermekkorunkban sokszor halljuk ezeket a bölcsességeket, de felnőtt korban is van mit gyakorolni rajtuk, pláne ha sportoló az ember, akkor életben vágóan fontos, hogy jól kezeljük a kudarcot, ráadásul a sikert is ugyanúgy fel kell dolgozni. Sportpszichológussal elemezzük ezeket a nehézségeket. Vagy nyersz, vagy vesztesz. Ez a sport. Nyilvánvaló, hogy az élsportolók életében a siker a legfontosabb. Ezt a győzelemben mérik ők is és a szurkolók is. Persze a vereség is velejárója az életüknek, ezt pedig nem könnyű kezelni. Az élsportolók sokszor már egy vereséget is kudarcként élnek meg. Talán a máltai vereség, amikor vágott talot kikaptunk. Pedig a sportpszichológus szerint egy vereség még nem feltétlenül kudarc. És az fontos, hanem a legfontosabb, hogy a vereséget megkülönböztessük a kudarctól. A szakember szerint a több egymás utáni vereség a kudarc. Igazán kudarcos időszakokról szoktunk beszélni, hogy azzal érdemes foglalkozni, hogy mondjuk van egy ilyen sorozatvesztés, és akkor úgy onnan egy kicsit nehéz feljönni. De nyilván ki lehet jönni egy ilyen rosszabb szériából. A Kaposváron edzőként dolgozó Szécsi Zoltán ezt már trénerként is nagyon jól tudja. A legjobb feldolgozás az egy bármilyen követő győzelem. Tehát akármilyen egy pozitív élmény. Mindig azt várjuk, hogy legalább egy nyereség történjen, mert hogy onnantól kezdve az emlékezetre, meg az állapot emlékezetre vissza lehet utalni. Igen ám, de amíg jön az a bizonyos követő győzelem, addig a vereség, kvázi kudarc okozta reakciókat is kezelni kell. Hogyha van a frusztráció, akkor abból a klasszikus pszichológia azt mondja, hogy tulajdonképpen két irány van. Frusztráció, akkor lehet egy regresszió, vagy egy agresszió. Ugye az agressziónak többféle formája van, például a düh, a harag, ezek a kifelé történő külső agresszió, és hogyha az agresszió az bent marad, akkor hívjuk szorongásnak. Azonban a szakemberek segítenek ezt úgy megtanítani, levezetni a sportolóknak, hogy egy adott vesztes szituáció után ott a következő pillanatban már ne ezzel foglalkozzanak. A szaknyelvben a zsilipelésnek hívjuk, vagy ilyen fiók rekeszbe zárásnak, teljesen köznapi nyelven mondom, hogy egyszerűen le kell húzni a rolót, és onnantól kezdve tovább kell lépni. Tehát, hogy azt a rolót majd itt esetleg négy szem közt felhúzzuk, vagy otthon a szobájában, az edzővel, bárkivel elkezdi elemezgetni ezt a kudarcot, de addig nem ér, mert hogy elviszi az energiát a teljesítménytől. Aztán gyakran van olyan, hogy a vereségre, kudarcra adott reakció a düh, pont hogy sarkalja a sportolót. A vereségekre először úgy reagáltam, hogy magamba kerestem a hibát, hogy én mit rottottam el, mit tehettem volna jobban, hogy tudom kijavítani a hibámat, és egy dacból is volt bennem, hogy akkor megmutatom, hogy ennél sokkal jobb vagyok. Amikor nem nyertünk, akkor az inkább dühített, és még több munkára ösztönzött, mint hogy összetört volna. Ez egy nagyon-nagyon pozitív kudarc kezelés. Tehát, hogy amikor az az energia, ami átfordulhatna abba is, hogy önmagát elkezdi bántani, vagy önmagát hibáztatni, akár napokon át, akár órákon át, bármeddig, az átfordul egy ilyen pozitív csak az értésben. A vereségtől függetlenül az élsportban vannak időszakok, amikor visszaesést tapasztal a sportoló, romlik a saját magához mért teljesítménye, és az önbizalma is csökken. Ezt is kudarcként élheti meg. Úgy tekintettem ezekre a hullámvölgyekre, hogy tudom, hogy előbb-utóbb ki fogok jönni belőle, és ilyenkor azt kellett erősítenem magamba, hogy már látom magamat úgy, aki szárnyal a pályán, jól játszik, jól megy a futball neki, úgyhogy mindig előre tekintettem. A kilábaláshoz fontos, hogy a sportoló megértse az okokat. Hogyha motivációvesztés történik, akkor nyilván az edzésen is ugyanolyan sikertelen lesz, vagy ugyanúgy nem érzi a kardot, nem érzi a vizet, amiket szoktak mondani a sportolók ilyenkor. Ott valami szétcsúszik, és akkor meg kell keresni, hogy mi lehet az. Az okok megértése mellett fontos, hogy elfogadja, a hullámzó teljesítmény természetes emberi tulajdonság, és meg kell tanulnia, hogy hogyan dolgozzon a visszaesés alatt, minimálisra csökkentve a károkat, amiket a teljesítményében és az önbizalmában okozhat a rossz széria. Nagyon sok esetben különben találkozunk ilyennel, hogy világversenyek előtt valami történik, és akkor valahogy úgy össze kell raknia magát, talán a mi segítségünkkel is, hogy ott szintén ugyanez a zsilip működhessen, mert azért nagyon nehéz így a lelket ilyen
fiókokra osztani, és hogy ne hasson az egyik fiók a másik fiókra. De a sportpszichológus segít ebben a sportolónak, aki ha sikerrel vette a kilábalás utáni akadályt, dupla örömmel könyveli el a sikert. Apropó siker, mert hogy nem csak a kudarcot kell feldolgoznia egy sportolónak, de a sikert is ugyanúgy. A sikert is nagyon nehéz feldolgozni, egyrészt a siker emberileg változtatja meg az embert, akkor derül ki igazán, hogy ki milyen karakter, nagyon sokan úgy szállnak el maguktól, ami a civil életre is rányomja a bélyegét, barátokkal esetleg másképp viselkednek, a pályán kívül is. Ezzel Szécsi Zoltán is egyetért, és szerinte a sportoló intelligenciáján múlik, hogyan kezeli azt, hogy ne szálljon a fejébe a dicsőség. Továbbá szerinte a sikert követően a teljesítménycsökkenésre is oda kell figyelni. Ha valaki nyert, az utána mindig nyerni akar. Az más kérdés, hogy elhiszi, hogy van annyira jó, hogy már kevesebb munkával is megy, ilyenkor a sport az igazságos, úgyhogy nagyon hamar kiosztja a megfelelő pofonokat az embernek, amiből, amikor magához tér, akkor újra ugyanazzal az alázattal áll a munkához, az alázattal áll a sportjához. És hogy hogyan lehet feldolgozni az olimpián elért sikert? Szécsi Zoltánnak nem voltak ilyen gondjai, de létező jelenség, hogy ez gondokat okozhat. A szakirodalom szerint ez a Jézus Mária győztünk szindróma. A siker után és minden nagy teljesítmény után természetszerűleg jön egy ilyen refraktár periódus. Egy kicsit ez a burnout érezhető náluk, tehát mondjuk az olimpiai kiürülést azt szoktuk is tapasztalni, akik sportolókkal foglalkoznak. Hát igen, tehát megvan az aranyérem, vagy megvan az érem, na, és akkor most mi van, hogyan tovább? Ki gondolná, hogy sok sportolót összezavar, hogy a csúcsra jutás után újra kell terveznie mindent. Át kell gondolnia, hogyan alakul az élete azon a magasabb szinten, ahová feljutott. És hogy ez komoly gondot tud okozni. De bizonyára rengeteg sportoló bevállalná ezt a kis kellemetlenséget.